Fog neki. Nem mutatom meg. Nem mutatod meg? De azért felrakod YouTube-ra. Először vagy, igen? Ja, az eggel jött pöcsve. Itt fog meg, és így kurd le! Hát fényképezd a pöcsöm, hülye gyerek. Itt fog meg, de nem szabad, hogy így fogunk korrekt, és kurd le. De úgy nem, úgy izgalmasabb. De idomból! Hogy egyenesen repüljed. De így meg befogod. De pitot lesz, hülye gyerek. Kamilyen teszem volna, hogy izé. Vettem volna egyet. Ugorj le utána! Hogy ott fekstek így. Na ezt még megnézem, hogy hozod föl. Hát én sem. Ja, ő sehogy, akkor mi menjünk. Ilyen esett volna. Törjöngtük volna. De milyen jó izé repült, te most eljátszod még egyszer? Új. Úgy, ha tele van a kormányom fával. Ennyi meg szarra, ne alkodj. Utána menjek így telefonna. Ez az a kurva szúnyog, menjen be! Azt hiszem a kurva jaktod. Ebbe lehet zoomolni? Nem tudom, lehet. Ott oldal. Ha van jó minőségi telefonokon lehet zoomolni. Hát, ja. Csak el van rejtve. Te most se kurva véges? Beszarral nézzük! Együk utána miénket is. Hallod? Becsúrtott egy kis pisi. Gyere rá! Becsúrtott egy kis pisi nekem. Úgy azt Takarodj napofán volt a gyökér. Erre, gyere föl! nem fog valami. Gyere már, utáld még telefonnal! Vegyük föl, hogy megyünk haza? Na, akkor nézzük meg a várokat. Tudsz jönni? Aha, Akkor vedd fel az egész utat visszafelé. jó. Mennyi hely van rajta? Hát, nem tudom. 2-3 órát simán föl kell, hogy tudjon menni. Nem attól függ, hogy pillanatejük, hanem attól, hogy mennyi hely van. Nem basszom már. Hát igen. Na, nézzük, igen, a Vácó egy nagy tartsomó lett, igen. Na, következő károk felmérése. Igen, tehát... Igen. Na, eddig probléma nélkül haladunk a kárfelméréssel. Ja? Jó, nem baj, a kedved az nem számít kárnak. Most akkor én ezt nézem a gesztiát, én nem is így. De úgy volt, ne szarjál. Na, akkor gyerünk. Akkor gyerünk! De mint hogy csak kicsit lassabb lenni. Egy kicsit lassabb lenne, oké. Na menj előre. Még abban jó, ez a telefonom. Csak nem menj gyorsan! Annyi a kérésem. Jó. Hát töltésen fölfelé érdekesen tekernék föl. Hát gyorsan! Haladj már! Várj a kárfelmérés. Kárfelmérés folytatódik? Akkor, hogyha ez így mozog. Micsoda? Ez így lemozdult. Semmi probléma, én menjünk. Lemozdult. Jó. Mi a fosz van? Azért, mert ez kiazult. Igen. Adjak oda csak a vagy? Azt most így nem fogod. Akkor gyerünk. De már nincs valami izé. Most restartod. Ne állítsd le, ne állítsd le. Nem lesz már olyan fúsz. Igen, segíthető. Problémó. Ez a fontos izé. Van szétszedő. Na, addig lánc is van Gabán. Ja, amúgy. Nem majd a szúnyogok szarrát csipkedtek még. Hadd már! Szabad a lényeg. Most Szabolcs biciklét kell megszerelni. Ó, túl szerencsés vagy. Na, tessék. Mit csinálsz vele? Akkor fogd meg. Jó, ezt most akkor... Leszek? Jó. Jó volt. Jó, cseréltetek. Hallottátok? Ja, majd jön a mentő. Jó, kicsit. Oh! Jó, Nem akkor is erre kell csavarni. Akkor lehet, hogy Arra egy kis... csavar, Szabolcs, de csak arra csavar. Gabán. Tényleg erre erősítem? Igen. Gabán felé csavar. Rohadtul nem arra. De, jó, Rohadtul. de. Arra meg. De nem arra kell. Most amerre húzod, arra kell. Arra ne pofázzál. Na jó, puszoljatok már! Üge! Tényleg, ebből az vagy. Sávon megegyező irányba húzod meg. Jó, Jó. pöcsvel, akkor húzd meg erre. De úgyhogy pörget? Na. Miért nem? Fejjel lefelé van, akkor tényleg arra. Most akkor kilassítom? Nézd, hogy kimenti magát. Nem, mert fejjel lefelé van. Oké, remélem elejtem. Alex, szavú életet Mutatd életet. majd ide.
Adom oda. Nem, na azt mondom, vissza kell rakni. Ah! Úristen, nem harap, nyugodj meg! Amúgy nem harap, csak vág. Köszönjük szépen! Közreműködött egy villáskulcs! Igen, az amúgy én az idő. Amit én mit értem. Ah! Hát az. Mehetünk? Mint hogyha a széken is meglazult volna. Az Lata volt a faszfej. Itt az egész bicó egy szar lenne. Na, indulom Andula. Legalább, Ono. csak mondom, van akár. Alexis, szar a lábad. Hol? És úgy érte a sáros talpad. A talpam? Igen. Az nem érdekel. Jó. Várjátok, Én is benne legyek már! Dehogy is! Egy saj, már belevettem magamat, haladj már! Ennyi már belevettem magamat! Már belevettem magamat! Nem! én akarok Jó, lenni. nesze. De úgy vett, hogy így fogod. Ussolj meg. Nem a... Na te balfasz! Na, Leállítottad nem a balfát. állítottam le! Szegény a hogy tevés izé, elképzelni, hogy még egy sincs. Hát az. Így nézem az utat, ez egy tiszta GTA-s. Micsoda? Miért állunk meg? Hajtókkal neki. Oké. Mi van? Ah, Felhozzuk együtt a serőbe. azaz csak te. Igazából leállítom. Ne állíts.